Magyar világsztár igenis létezik. Arató András István egy átlagos külsejű, teljesen hétköznapi életet élő 70 éves nyugdíjas, akiért azonban Oroszországon keresztül egészen Amerikáig sok tízezren rajonganak a világhálón. András önarckép fotóiból ugyanis mém lett. Vicces és extrém helyzetekben lévő testekre rakják rá fotóját, ami elkészülte után az szinte önálló életre kelt. András ma már mosolyogva konstatálja egyre növekvő népszerűségét. Egy összekálló nagypapa vicces mosollyal és sokat mondott tekintettel. Ennyi kellett ahhoz, hogy ennek a férfinak a képeit felkapja az internet, és a világ egyik legismertebb mém figurájává váljon. Azaz olyan képeket készítsenek hétköznapi fotóiból, ami a humoros szövegnek vagy más változtatásnak köszönhetően igazi netesláger lesz. Az érdekesség, hogy ez az idős úr, akinek a képeit Oroszországtól Amerikáig ismerik és imádják, éppen egy budapesti 70 éves villamosmérnök. Ahogy ezt kiírtam, 10 másodperc után most már az van, hogy most már 75 embernek tetszett, és már 9-en osztották meg. Tehát elképesztő az ember mit csinál, mind oroszok. Most már 134 embernek tetszett. 1 perc alatt 12-en tovább osztották. Arató András István maga is alig hiszi, de néhány év alatt világsztár lett az interneten. Többnyire fiatalok kreálnak mémeket a képeiből. Pár évvel ezelőtt András még felháborodott, amikor rátalált az átalakított fotóira, de aztán rájött, hogy a maga módján ő is készített hasonlókat fiatal korában. Amikor iskolás gyerekek voltunk, akkor is csináltunk mémeket, csak akkor a iskolai olvasókönyvben Arany Jánosból csináltunk kalózkapitányt. Tehát ez végül is ez ugyanaz a történet, és ettől Arany János se nagyobb, se kisebb nem lett. Minden ezzel a Törökországban készült nyaralós képpel kezdődött, amire egy fotós figyelt fel az azóta megszűnt IVIV nevű közösségi oldalon. Felkérte András, hogy álljon modellt neki néhány úgynevezett stockfotó elkészítéséhez. Ezeket a fotókat egy adatbázisban gyűjtik, és grafikai munkákhoz illusztrációnak szokták megrendelni, de volt, akik inkább vicces jeleneteket gyártottak a magyar nyugdíjas képeiből. Minden ember kicsit hiú, és megpróbáltam utána nézni annak, hogy mire használják a fényképemet. És hát találtam egy csomó teljesen normális alkalmazást is, hogy kórházigazgató voltam, nagyapó voltam, ez voltam, az voltam, és egyszer találtam egy olyan oldalt, ahol mémet gyártottak belőlem. Hát ennek már nem annyira örültem. Pár évvel ezelőtt a Nagy Duett színpadán szereplő Zsidró Tamás öröme is megihlette a magyar mémgyárosokat. A versenyben való továbbjutáskor kitörő örömét számos vicces helyzetbe helyezték bele, de ez a hullám nem gyűrűzött a határainkon túlra. Arató András Istvánt viszont külföldön 5 éve egyre nagyobb rajongás veszi körül. Oroszországban már rajongó oldala is van, ahova idén egy fotóval és egy éleg feliratú szöveggel jelezte rajongóinak, hogy ő valóban létezik, és ugyanolyan húsvér ember, mint azok, akik a mémeket gyártják képeiből. Az őrület ezután persze csak fokozódott. Elképesztő, mi történt ezután. 2 nap alatt lett 20-valahány ezer követőm a Facebook. Nem a Facebookon, hanem az orosz megfelelőjén. És mit szól mindehez a feleség? Mert András sztárrá válását felesége a mai napig nem tudja felfogni. Nekem nem nagyon tetszett ez az egész, tehát nem örültem neki. Úgy éreztem, hogy ez tényleg már az ember intim szférájában való belenézés, szinte beleavatkozás. András mém figurája nevet is kapott, Haroldnak nevezték el, akinek a mosolya mögé valami mögöttes fájdalmat képzeltek el az internetezők. Így született meg a Hide the Pain Harold. Arató úr azt mondja, nincs semmi fájdalom a háttérben, csak a fotózás közben egy kicsit megfáradt a mosolya. Hosszú másodpercekig kellett így vigyorogni. Magam is láttam, hogy ez nem az én igazi természetes arcom. Hát ők meg azt magyarázták bele, hogy ezzel én valami belső fájdalmat próbálok leplezni. Vannak mémek, amik tetszenek Arató úrnak, és vannak olyanok, amiket ízléstelennek tart, de sajnálatára ezekkel sem tud mit kezdeni. Fotói az interneten szinte önálló életre keltek, de azért kedvencei is vannak. Amerikai elnökök sziklából, ahol ki vannak faragva, de az én képemet beletették, ez tetszett, mert ezt kifejezetten jópofa dolognak tartottam. Még hogyha idétlen képet vágok,
akkor is, de hát ettől poénos. A forgatás alatt az orosz közösségi oldalára kiposztolt egy bejegyzést, fotó nélkül csak jó napot kívánt. 1 óra alatt 802 ember kedvelte, egy nap múlva ez a szám 1449-re duzzadt. András nem érti a rajongóit, és bár eleinte nem örült ennek az egésznek, most már belenyugodott abba, hogy 70 éves korára akarata ellenére lett világsztár belőle. Most már nem lehet kimaradni belőle, fel kell vállalni.